Ez itt a Szakmai Ártalom mezőgazdasági podcast agrárszakemberek számára. Meghívott szakértőinkkel a növénytermesztés aktuális, legégetőbb kérdéseit vitatjuk meg, miközben tippekkel, jó tanácsokkal látunk el titeket. Tartsatok velünk a hatékony termelés érdekében. Jó szórakozást kívánunk az adáshoz! Üdvözlöm a Szakmai Ártalom podcast hallgatóit, én Forró Richárd vagyok, a Szakmai Ártalom podcast sorozat házigazdája. Repcéről még idáig nem volt adás, ezt igyekszünk ma bepótolni egy komplex, teljes technológiával, jövedelmezőséggel foglalkozó adással. Két olyan termelőt hívtam meg már az ország két külön pontjáról, akiknél igen nagy arányban van repce a vetésforgóban. Az egyikük Makrai Martin, az ország északabbi feléről, és Bátori Barnabás, az ország délkeleti szegletéből. Kérnélek titeket, hogy mutatkozzatok be, honnan érkeztetek, mivel foglalkoztok pontosan. Barnabás. Üdvözlök én is mindenkit. Én termelésirányítóként dolgozom a Zöld Határ Kft-nél, ami a FEB-Agro cégcsoport tagja, Csanádpalotán, Makóhoz közel. A területek nagy része a román határon, tehát a román határhoz közel terül el. Javarészt konvencionális növényekkel foglalkozunk, búza, árpa, kukorica, napraforgó, repce. Szója. Repce az milyen arányban van a vetésforgóban? Elég nagy arányban, tehát az 1/5 szokott lenni a területnek általában. Az eddigi évek alapján elég jól sikerültek a csapadékviszonyokhoz képest a termés átlagok. Úgyhogy remélem majd ezután is. Martin? Üdvözlök én is mindenkit, Makrai Martin vagyok. Én 300 hektáron gazdálkodok Pest megye északi részén, Vác környékén. Én családi gazdálkodóként csinálom ezt a tevékenységet. 3 főnövénnyel, az egyikőjük a repce, talán a legkiemeltebb, mellette őszi búza, illetve napraforgó, és akkor itt a diverzifikáció és egyéb vetésforgó színesítése véget be szokott kerülni kukorica, rozs, illetve árpa, őszi árpa. Alapvetően barna erdőtalajokon gazdálkodok, dombos vidéken, a Cserhátnak a nyugati csücskébe, a Naszály-hegy lábánál. Akkor mind a kettőtöknél igen nagy arányban van a repce a vetésforgóban, Barnabásnál 1/5, ha jól mondtad, jól hallottam, Martin nálad pedig 1/3, igaz? Igen. Így a repcének a vetésterülete az elmúlt években nem alakult annyira fényesen, inkább csökkenő tendenciát mutatott, mint sem növekvőt. Hogy 3-5 mondatban össze tudnátok nekem foglalni, hogy miért van ekkora arányban nálatok repce a vetésforgóban, aztán majd beszélgetünk a részletekről később. Martin? Az elmúlt 10 év átlagát, ha nézem, én a legstabilabbnak ezt a növényt találom. Alapvetően a tavalyi évet, hogyha nem veszük figyelembe, akkor a legrosszabb üzemi átlag a 10 év alatt az 3,8 tonnás volt, a legjobb meg 4,5 tonna üzemi átlagba. Én azt gondolom, hogy ezek a számok egyértelműen azt mutatják, hogy egy stabil növényről beszélünk. A tavalyi évet meg ha figyelembe veszem, akkor 3 tonna jött le hektáronként, és hogyha a tavalyi árakkal számolom, akkor is jócskán mindent felülmúlt. Legalább repcét azt tudtatok aratni. Azt legalább tudtunk aratni, tehát mondjuk egy kukoricával szembe, ami nullázott mindenkinek, azzal szemben azt gondolom, hogy a 3 tonnás átlag az jónak, kvázi jónak mondható. Barnabás? Nálunk szintén elég stabil növénynek tartjuk a repcét, ráadásul azon a régióban a csapadék eloszlása inkább a repcének kedvez az utóbbi időben, mint sem mondjuk egy tavaszi vetésű kukoricának vagy napraforgónak. Megérkeztek az őszi csapadékok. Így van, tehát idén is kezd egy kicsit repcére fordulni az idő. Tavaly is ez történt, tavaly előtt nem ez történt, ott azért porba történt a vetés, de még annak ellenére is kiegyensúlyozott. Itt nálunk azért nincsenek ilyen
nagy átlagok, itt azért 3 tonna alatt is tud lenni egy aszályos évben az átlag, de idén én úgy gondolom, hogy nagyon jó repcét sikerült alatni ugye a teljes területről, 470 hektárt takarítottunk be, és így 4 tonna per hektárt sikerült teljes területen. Ez azon a régió, tehát abban a régióban ez kifejezetten jónak számít. Én mióta a cégnél dolgozom, ennyi még ott, tehát nem volt, legalábbis nem láttam róla rögzített dokumentációt, valamint borzasztó jó tóvetemény hatása van szerintem, kivéve, hogyha kukoricát akar utána termelni az ember, de egy kalászosnak kifejezetten jót tesz szerintem, és a repce talajmunkája, ha mondjuk egy kicsit mélyebben munkálja meg az ember a talajt, legyen az egy lazítás, és utána nyilván egy repcevetés, majd egy betakarítás után a gabonát gyakorlatilag el kell vetni. Tehát laza marad a talaj, jó kultúrállapotban hagyja ott, meg délvidéken a fenyércirok, ami nagyon nagy problémát okoz, szelektív egyszikű írtóval, könnyűszerrel írtható belőle, ráadásul elég jól el is nyomja, mert általában nem nagyon szoktam látni fenyércirkot a repcetáblákban már úgy tavasszal. Azt én sem. Ugye? Igen. Egyébként én és Barnabás ugyanazon a területen gazdálkodunk, én is családi gazdálkodó vagyok. Mi nem termelünk akkora a területen repcét, mi idén 40 hektáron termeltünk, és nekünk 4,2 tonna lett a termés átlagunk, de most van 3. évben a vetésforgóban, és következő évben pedig 60 hektárra tervezzük növelni a vetésterületet. Kicsit beszéljünk az elmúlt évnek a tapasztalatairól. Mik voltak szerintetek a legnagyobb kihívások a 2022-23-as termesztési szezonban? Szerintem idén a repcét kényelmesen lehetett termelni. Tehát ez nem a legnagyobb kihívása volt. A legnagyobb kihívása a repcének nekünk az elején volt, amikor nem esett az eső, majd elvetésre került a repce, aztán esett az eső, és az összes gabona árvakelés kikelt egyszerre a repcével, tehát volt olyan távol, 2-szer kellett szinte úgy, de 2-szer le kellett szelektív egyszikűvel kezelni a repcét, mert iszonyat, teljesen egyszerre kelt ki, és minden. Na ott voltak sorok, amiket azért elnyomott az árvakelés, tehát azok úgy áttaláltak, majd tavasszal helyrejöttek. Ez már ott az elején nehézség volt. Áttalálni szerintem szépen áttaláltak. Nem tudom, nálatok voltak nálunk esetleg? Is, abszolút. Én is ugyanezt tudnám említeni, mármint az árvakelést, az nálunk is probléma volt, de aki odafigyelt és jó időzített, annak nem okozott akkorát. Én még a tavaszi fagyokat tudom felhozni, az most már szerintem egy 4-5 éve folyamatosan jelen van. Akkor nagy hangsúlyt fektettek a regulátorozásra. A tavaszi regulátorra, annak az időzítésére, igen, az nagyon fontos, én azt gondolom, illetve fajta választásba próbálunk olyan hibrideket választani, amik jobban tűrik a tavaszi fagyokat. Volt is rá példa, hogy ilyen 5-6 mázsát is, 5-6 mázsa különbség is volt fajta és fajta között táblán belül. Úgyhogy ez egy szerintem fontos kérdés. Alapvetően azt gondolom, hogy amit említettél is, a növényvédelem többi része az idén lazábbra sikeredett, tehát a rovarölőzés az nálunk konkrétan a virágzáskor nem is volt rovarvédelem. Egyszerűen nem csapdáztunk bogarat, hogy indokolt legyen egy kezelés. Úgyhogy nagyjából ennyi. Ezt én is hasonlóan látom egyébként a rovar kérdést. Mi is tavasszal össz-vissza mi repcénket 2-szer rovarölőztük. Nem tudom, Barnati, hogy álltok ezzel? Mi többször kezeltük a táblákat rovarölővel. Nálunk azért volt, ormányos ez nem volt olyan sok valóban, mint amennyi szokott lenni. Ott lehet, hogy egy kezelést el lehetett volna hagyni. Viszont ott virágzáskor az a tipikus nagy fénybogár nyomása az elmaradt, nekünk inkább a bundásbogár volt, ami ott a szegélyt most úgy elég keményen... Ott azt teljesen elegelték. Igen, tehát ott azt magukévá tették teljesen, de hát ez ellen megvédekezni. Szerintem
lehetetlen. És hát a jelenlegi szerpalettával elég nehézkes. Akkor arról beszéltünk, hogy nézett ki az elmúlt években a vetésforgótok és az ideiben, de hogy tervezitek a következő évben? Marad a repce hasonlóan nagy aránya a vetésforgótokban? Nálam mindenképpen. Nagyjából az 1/3 arány az idén is fennmarad. Igazából még akár növelném is, de amit előbb említettem, fagyérzékeny területeknél nem merjük berakni, úgyhogy ennek ellenére tehát az 1/3 arány az fennmarad. Itt is marad még. Én úgy gondolom, hogy még megvan a termelők kezében pontos időzítéssel a fegyver, már úgy a fegyver, hogy a rovarok és a gombák ellen, tehát szerintem még ezt meg lehet oldani, nagyobb odafigyeléssel, de meg lehet oldani. Valamint még mindig, mint az idei év is bebizonyítja, hogy ilyenkor érkezik csapadék. Tehát pont ahogy említettem, hogy repcére fordul már megint az idő, hogyha ez a tendencia beáll, akkor szerintem hagyni kell. Habár nyilván azért a felvásárlási ár fog hosszú távon eldönteni mindent, az azért... Az a baj, hogy rövid távon sem tudjuk megmondani, hogy fog alakulni, nem, hogy hosszú távon. Igen, hosszú és rövid távon abszolút az igények fogják eldönteni, hogy lesz-e létjogosultsága. Ha szakmai részt nézzük, tehát ez ugye az anyagi rész, a szakmai részt nézzük, akkor meg megint csak a stabilitás. Tehát a termés stabilitás legalábbis nálam az elmúlt 10 évben szinte ott voltunk a 4 tonna átlag körül minden évben. Ezzel szemben mondjuk a búzák, ott volt 2-3 tonnás fölle mozgás, tavasziakról ne is beszéljünk, tehát ott fele vagy negyede termés, ha arattál, mert mondjuk tavalyi kukoricák azok nulláztak, tehát ha ebből indulunk ki, akkor még mindig szakmailag nézve a stabilitása ennek a legnagyobb. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy a ti gazdaságotokban konkrétan hogy néz ki a repcetermesztésnek a technológiája, így akár talajmunkáktól kezdve. Nem tudom, melyikőtök szeretné kezdeni? Szerintem kezdje Martin, neki van gazdasága. Ja, jó. Értem. Hát nálam minden esetben búza után kerül a repce. Ugye aratást követően megcsináljuk a tarlóhántást. Én nem vagyok annak a híve, hogy agyon kell művelni a talajt, és próbáljuk a menetszámot minél jobban lecsökkenteni. Egy átlagos évben, ha minden összeáll, és nincsen nagy szalmamaradvány, vagy nagyon jól sikerül összeszecskázni, akkor nálam egy tarlóhántást követően egy kultivátorozás, és ezt követően megy a vetés egy Horsch Pronto vetőgéppel, amin ugye első társasor van, tehát az kvázi a magágyat egyben megoldja, és ha úgy veszük 3 menetből meg vagyok, és ebben benne van a vetés is. Ugye ezt követően nagyon fontos az időzítése majd az árvakelések megfogásának, tehát ugye az egyszikvizésnek. Amióta ugye a lazításos technológia működik, ez szinte elhagyhatatlan. Bármennyire is figyelünk, hogy ne szórjon a gép. És a vetésidőt azt mikorra szoktátok időzíteni? A vetésidő az ilyen tehát augusztus 25 és szeptember 5-e közé lőjük be. Most pont készültök a vetésre? Most pont készülünk, tehát így a jövő hét vége felé el szeretnénk vetni. Utána láttam is egy 3 napos esőt, úgyhogy az szépen meg is oldaná a sírázást. De volt már, és hogy egy kicsit megint csak a stabilitásra visszatérjek, tehát volt már, hogy szeptember 23-án vetettem repcét. Ez annak volt köszönhető, hogy egy nagyon komoly esőt kaptunk, lecserepesedett a talaj, és nagyon kevés volt a tőszám. Kitárcsázást követően újra vetettem, és 2 tábla volt ilyen,
az egyik az 3 tonnával zárt, a másik 3,4-jel. Most emellett 3,8 volt a időben vetett. Ezen mondjuk egy ilyen lazább szerkezetű, kicsit ilyen, tehát aszályi szempontjából érzékenyebb terület. Én azt gondolom, hogyha ezen tudtuk ezeket a termés átlagokat, akkor még akár lehet ilyen hibák is beleférnek, hogy úgy mondjam. Ugye a egyszikűzés követően szeptember közepe második felére tehető a gyomírtás. Ha lehet említeni, a BASF-nek a FIGO csomagja én szerintem árérték arányban évek óta ott van a legjobbak között. Ugye ezt követően jön 6 levélbe, és az nagyon fontos, hogy azt jól időzítsük a regulátorozás. Bocsánat, még mielőtt a regulátorozásra rátérnénk, szerintem eddig a pontig Barnabás, te is mondd el, hogy ti hogy csináljátok, hogy így párhuzamosan tudjunk haladni. Mi mindig lazítani szoktunk. Volt év, amikor kipróbáltuk a fele területen a lazítás és a szántás közötti különbséget. Igazából a különbség az volt, hogy sokkal egyszerűbb volt magágyat csinálni egy lazított területből, a szántás után azonnal rá kellett szervezni a munkát, hogy el legyen munkálva, különben kiszáradt egyszerűen a talaj, és kavicsba lett elvetve a repce. Így a lazítás állt be. Ugye több évre lazítunk, tehát ugye utána a gabonák is egyszerűbben vethetőek, tehát nem kell olyan sok talajműveletet csinálni a gabonatarló, és a repcetarlókkal, hogy utána a gabona kerülhessen bele. A lazítás után rövid tárcsázni szoktuk, hogyha kevés a szármaradvány, akkor szinkrogermer, vagy egy kompaktorral, kombinátorral húzzuk el. Általában ennyi szokott történni a talajmunkát illetően. Most a tavalyi évben azt beszéltük már, hogy vetés követően érkezett meg ott ugye a mi környékünkön a csapadék, hogy én is ott gazdálkodok, ahol ti. Tavaly pont azért mi nem is tudtunk lazítani, mert tépte a talajt, és ezért 2 tárcsa volt a művelés a repcének, és hát nem volt a legmegfelelőbb, úgy ment le a gyökere utána, mint a Tetris, és imádkoztunk, hogy ne fagyjon ki, de hál' Istennek nem fagyott ki. Jó repcés év volt most. Igen, jó repcés év volt. Az biztos, hogy mindent túlélt. Amikor mondjuk, hogy mondjam, Gruber, de nem Gruber, egy top-downnal készítettünk talajt 25 centire, ott nekünk a főgyökér teljesen állt a derékszögbe, elcsapta magát. Ettől függetlenül nem lett rossz a termés, de biztos az okozott kiesés, mert azon a mélységen, ott, ahogy az eketalpat nem törtük át, ott nem tudott átmenni a repce. Tehát ott valószínűleg, hogy most a lazítást azt én is meg szoktam csinálni bizonyos években, és a szántás az nagyon ritkán van nálam, bár volt technológiámban szántás, tehát még régebben szántottam repce alá is, és megvolt annak is az előnye. Valóban az időzítés, hogy utána az elmunkálás szinte azonnal másnap megtörténjen, az nagyon fontos volt, de ott is le lehetett úgy egyszerűsíteni, hogy szántást követően megvolt én egy simítóhengert használtam, és utána abba is ment direktbe a vetés. Tehát azt gondolom, hogy ha az ember olyan vetőgéppel rendelkezik, amin van tárcsás előművelő, nagyon sokan még ennek ellenére is még húznak egy rövid tárcsát, még egy kompaktort, stb. Szerintem indokolatlan, illetve volt egy olyan példa, hogy is eltapasztalat, hogy följött az árvakelés idő előtt, tehát még kvázi vetés előtt, és az egyik táblába belevetettem így direktbe, bíztam a vetőgépnek a tárcsáiba, nyilván azért az más szögbe áll, nem szedi úgy ki, stb. A másik részt meg megtárcsáztuk, és a tapasztalat az volt, hogy ami tárcsázott volt, az kiszáradt, nehezebben kelt, nem volt olyan tőszám, és
szinte időbe ugyanúgy napra pontosan gyomosodott vissza a tábla. Tehát csináltunk egy drágább technológiát, úgyhogy semmilyen előnye nem volt, sőt, inkább csak hátránya volt, mert a kelésben volt különbség. Úgyhogy én azt gondolom, hogy alapvetően a repcének az alapja, én azt gondolom, hogy a jó gépesítés, tehát minden szempontból, akár egy növényvédelmi szempontból is, hogy egy-két napon belül, bármekkora gazdaságról is beszélünk, egy-két napon belül a teljes felületet le tudja az ember kezelni. Azt mondom, hogy ilyen 3 kötőjel, nagyon maximum 5 napon belül el tudjam vetni. Úgy gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb kérdés, hogy mivel rendelkezik az ember. Igen, de jogos a felvetés, tehát nem kell nagyon művelni a repcének, hogyha megvan az apró marzsás talaj, inkább ülepedjen meg. Igen, a vetőgép rendez rajta egy kicsit, utána majd a herbicid elintézi a maradékot, mert úgyis ki fog jönni, tehát 100%-ra nem fogja tudni megcsinálni. A vetést ezt mi 76 cent, tehát a maga a sortáv az 76 centi, hektáronként azt a 350-400 ezer, idén csak azért megyünk 400 ezerre, hogy készülve a pocokra, igaz nem egyeli, de hát segít rajta valamennyit, nem tudom nálatok tőtáv, mert ez a repce tőtáv, erre mindenkinek van egy receptje, de kb. Hát mivel én már elárultam magamat, én úgy gondolom a vetőgéppel, már aki így ismeri a vetőgép márkákat, fajtákat. Igen, a gabona tehát vetőgép. Gabona vetőgéppel vetek, és hagytuk a gabona sortávot. Volt rá próbálkozás a szomszédomba, ugyanilyen vetőgép, minden második csoroszja le volt zárva, tehát az ugye 30 centit jelent Pronto esetében, 15 centis osztás van, és a maga a tőszám, tehát a hektárra vetett tőszám, az akkor nekik 30 mag per négyzetméterre jött ki, és a tapasztalat az volt, hogy korábban kiszáradt a talaj, tehát nem volt olyan talajfedettség, talajborítás, ezáltal előbb ment el a víz, a műtrágya mondjuk, amit koratavasszal kiszórt, az jobban sütötte a nap, nem volt, tehát mondjuk a levél alatt van kialakul akárhogy is egy mikroklíma, és ott szépen tud olvadni a granulátum. És ugye akkor nekik ez volt a tapasztalat, hogy nem volt előnyes, sőt, kvázi csak hátránya. Na most még a dupla gabonához képest a 75 a centi 75 az már extrémen. nagyon sok. Ott annyi előny lehet viszont, hogyha tudsz kapálni. Én nem próbáltam még, de mondjuk, ha mondjuk egy ilyen napraforgóból indulunk ki, akkor azért egy kapálás nagyon sokat tud hozzátenni. Nem tudom, hogy ti szoktatok-e kapálni. Szoktuk, tehát pont a sorközművelés volt a fő szempont, ugye, hogy folyékonyan a gyökérzónába tudjuk a nitrogéndózist kijuttatni, meg tehát a 76 cm-re történő vetés esetében olyan nagy terméskülönbség, hogyha nézek egy dupla, tripla és egy 76 centis elvetett állományt, majd azoknak a betakarításkori értéket, ha nincs megdőlve az állomány, ezt próbáltuk, nem volt nagy különbség, de akkor volt, hogyha megdőlt az állomány is, mivel a 76-os nem dőlt meg, valószínűleg, hogy vastagabb a szára, tehát nagyobb tere van, nem dőlt meg, ezért azért választottuk azt, plusz ugye ez a művelet, amit te is mondtál, hogy meg tudjuk kultivátorozni a közét, és úgy a folyékony tápanyagot kijuttatni a gyökérzónába. Lehet, hogy ez ott felénk nagyon elkezdett terjedni, és lehet, hogy ez ott délen beválik, de lehet, hogy ott északon, vagy északabbra nem lesz technológia. Pont az előbb említettem, amit mondtad, hogy ott a szomszéd gazdálkodók inkább negatív tapasztalata volt vele, de ki tudja, van, aki a 60 centire, van, aki a 45 centire, igen. Mindenkinek megvan a maga sortávja. És a 75 centis sortáv, az szerinted fontos, hogy párosuljon egy alacsonyabb csíraszám? Szerintem igen, mert ugye, hogyha azt a mennyiségű csírát berendezed kevesebb sorba,
ott egyszerűen akkora lesz a versengés szerintem, hogy ott abszolút elnyomják, tehát már nem az egészséges versengés történik a növények között, amik mondjuk még pozitív hatása is lehet, hanem ott már a negatív hatása érvényesül. Ezt nem mi, hanem egy szomszédos gazdálkodó próbálgatta, neki ez a 350-400, ez volt az irányadó. Előtte a tripla gabonával próbálkoztunk 500 000-re, az sok volt. Sok. Viszont mi a sima gabonával vetjük annyival, mint amennyivel ti a 76-tal. Tehát akkor kvázi nincs visszavétel. Vagy... Végül is jogos. Nálunk ugye ez a bruttó elvetett mag, mi azért sok kiestet, nagy puffert szoktunk, vagy én legalábbis nagy puffert szoktam ráhagyni, mert nem olyan biztos, tehát hogyha bejön egy száraz év, akkor nem olyan biztos a kelés, hogy kijön a földből, és muszáj puffert hagyni, hogy a tavasszal beálljon az a 200-250 ezres biztos tőszám. Ez indokolja, de lehet, hogy a jövőben elkezdjük csökkenteni. Valóban, hát ezt ki kell próbálni. Tehát ez alá még nagyon nem mentünk le. Nálunk volt egy tőszámkísérlet, és ott nem volt különbség provokatív jelleggel, tehát ilyen a 20 növény per négyzetméter, sőt, volt, ahol 15 volt a számlá, de 20-szal volt vetve, de 15 maradt, és ugye mellette volt a 40, nem tapasztaltunk különbséget, tehát 15 rákompenzált kompenzálni. Igen. Kell hozzá az év is, tehát nyilván, hogyha megvan az a csapadék mennyiség, akkor a növény fog tudni kompenzálni. De én azért szeretem amúgy a repcét, hogy tényleg amikor már az ember elkezdi temetni, még akkor is lehet benne. Csak akkor se szabad feladni. Tehát még akkor is tolni neki a tápanyagot, a növényvédelmes. Én azt látom, hogy sokan ott buknak el, hogy amikor nem úgy néz ki a határ, akkor kicsit elengedik, megpróbálnak akkor spórolni, hogy akkor még a matek az még úgy valahogy kijöjjön, de ezzel nagyobbat buknak, mint hogyha a teljes technológiát végigcsinálnák, és hinnének a dologban. Például az a szeptemberi vetésem, szeptember végi vetésem is így nézett ki, hogy tavasszal, hát az útról nem mondtad meg, hogy repce van a táblába, tehát olyan szinten össze volt zsugorodva a növény, meg azt a maradék kis zöld tömeget is ledobta magáról. Ennek ellenére ugyanazt a nitrogén adagot kiraktam rá, és hát így jött össze az a 3,4 tonnás átlag arról a két tábláról, úgyhogy képes erre is. Tehát mondjuk egy kukoricánál, vagy egy napraforgónál, ha ilyen szintű probléma van, én azt gondolom, hogy ott utána már nincs visszaút. És akkor magát a kapát, azt gyomírtó jelleggel, vagy inkább szellőztető jelleggel használjátok? Az idei évben csak nitrogént adtunk oda. Azért mentünk bele, hogy nitrogént juttassunk ki, de én nem mondom, hogy nem tudja. Tehát, hogyha ősszel megcsúszik az ember a gyomírtással, akkor azért még tavasszal meg tudja fogni legalább a sorközeket. Úgy kb. Láttam már rá példát, és nem lett csúly. Jó, hát voltak azért kikandikáló optikai csúnyaságok, de tehát egész jól lehetett vele kezelni. Egy olyan B-terv, egy olyan 70%-os B-terv körülbelül. De arra építeni technológiát nem lehet. Nem. Szerintem nem. De lehet, hogy a jövőben egy optikai szenzor megoldja, de már úgy, hogy magát a sort is, de szerintem még nem. A következő adásunk az pont erről fog szólni. Nem tudom, hogy hallottatok már a Smart Sprayerünkről, de működik a technológia. Tényleg? Működik? Aha. Látja, fújja. Igen, szerintem egy 2-3 hét múlva jön ki majd az adás a technológiáról. Most viszont folytassuk a tápanyag utánpótlástól, mert pont belekezdtünk abba a témába, és egyébként is azt szerettem volna következőnek. Én alapvetően a komplex műtrágyát azt kiszoktam rakni még a alapművelés előtt, és úgy próbáljuk minél mélyebbre dolgozni, hogy tényleg gyökérzónába kerüljön a tápanyag. Ezt a tavalyi évben viszont kispóroltuk. Egyrészt hát nyilván az árak,
tehát én akárhogy számoltam, nem nagyon jött ki a matek, úgyhogy nem mertem szórni 300 meg 400 ezeres műtrágyákat, és illetve a szerencse a szerencsétlenségben, hogy ugye volt egy olyan aszályos évünk, ami kvázi nem vettek úgy ki a tápanyagot a talajból, legalábbis úgymond az előző kultúra, és én azt gondolom, hogy így ilyen puffer mellett be lehetett ezt játszani, és alapvetően ez azt gondolom, hogyha gazdaságilag nézem, akkor talán itt billent pozitívra a mérleg. Utána én szoktam egy nitrogén fejtrágyázást még ősszel, ezt általában ilyen október első fele próbáljuk csapadékhoz időzíteni, illetve úgy mondanám, hogy a regulátorozás időszaka, tehát ez a 6 levél, és nagyjából abba a stádiumba szokott ez kikerülni, és akkor utána már csak ugye tavasszal, akkor meg lehetőleg minél korábban, ugye ahogy a jelenlegi előírás február 15, ha jól emlékszem, vagy most már valami olyasmire emlékszem, hogy valamivel előrébb hozták most, de február 8-ra, nem? 8-ra? Mondjuk ez nem olyan sok. Lényeg, hogy amint lehet, és a talaj is engedi, akkor én el szoktam indítani, és igazából majdnem, hogy a teljes tápanyagot én ki is rakom. Tehát ami tervben van, az vagy egy menetbe, vagy megosztva, de ilyen egy héten belül még februárba ki szokott menni, és az elég szokott lenni a repcének. Régebben megosztottam, de most már olyan kiszámíthatatlan a tavaszi csapadék. Én még úgy gondolom, hogy februárban nagyobb esélyünk van kapni egy esőt, mint márciusban vagy áprilisban, és ennek ez az oka, illetve munkaszervezés szempontjából is ugye sokkal egyszerűbb, még nem kell vetésekkel foglalkozni, permetezni, stb. Tehát munkaszervezésben is egy előny. Barnabás? Hasonlóan, hogy az ezt kijuttatjuk mi is a teljes mennyiségben a talajmunkák előtt, bekeverjük, hogy lehetőleg gyökérzónában legyen. Nitrogént ősszel általában szoktunk kijuttatni, nem mindig, de általában szoktunk, nem nagy dózist. Utána tavasszal mi 2 menetben szoktunk nitrogént kijuttatni. Ennek az egyetlen oka van, hogy egy menetben az olyan magas dózis lenne, hogyha utána nem jönne csapadék, akkor ott teljesen, szerintem ott kinyírnánk. Tehát nem kinyírnánk, de ott inkább negatív hatása lenne a nitrogénnek. Ezért szoktuk megosztani, hogy ne adja hirtelen azt a magas nitrogéndózist, vagy ne kapja meg hirtelen azt a magas nitrogéndózist, de egyben kijuttatva is szerintem teljesen jó hatékonysággal működik. Mi azért 220 kg per hektár nitrogén hatóanyaggal dolgozunk, ez elég magas szerintem, de mondjuk lehet, hogy egy dunántúli kollega most mosolyog és legyint egyet, jó? De ez a teljes évre mondod a teljes tenyészidőszakra vonatkozót. Elméletileg már ezek a hibrideknek olyan jó nitrogén reakciója van, hogy ilyen 160-180 kilóval simán meg lehet őket csinálni. Ki kell próbálnunk, nem vittük még ennyire le, majd nyilván be kell állítanunk olyan kísérletet, olyan sorokat, ahol megnézzük, hogy valóban tudják már az új hibridek azt a nitrogén reakciót, hogy 160-180 kilóval is biztonsággal hozzák azt a termésátlagot. Azért a repcének szerintem, de nem tudom, hogy te hogy látod, szerintem azért elég nagy költségtétele a hatóanyag. Ki lehetett hagyni, ahogy mondtad is, de azért oda kell rakni neki, hogyha előtte olyan tehát hogy ha frissen veszel át mondjuk egy területet egy olyan gazdától, aki nem feltétlen volt a műtrágyaszórózás
feketeöves mestere, akkor ott lehet, hogy érdemes egy kicsit feltölteni a talajt neki, de alapvetően szerintem borzasztó jó tápanyag-hasznosítása van, és hogyha az említett gazdasági helyzet miatt ki kell hagynod egy évet, mert nem rentábilis, akkor ki tudsz hagyni egy évet, és nem szenvedsz termésdepressziót, mint ahogy mondtad, hogy igen, teljesen jó hozamokat produkáltál még, vagy produkáltatok még én így is. Csak úgy mertem bevállalni, hogy ugye éveken keresztül egy feltöltő műtrágyázás zajlott, úgyhogy amit mondasz, hogy valószínűleg egy új területben már nem játszottam volna el ezt a kártyát, illetve azt hozzáteszem, hogy csak a repce alá spóroltuk ki a komplexet, vagy a repce alól, tehát már a búzáknak ment komplex műtrágya, igaz, az is egy csökkentettebb dózisba, de annak már nem mertem elengedni. És lombtrágyázni, tehát ilyen kiegészítő bor, cink, mert ugye... A bor az ugye alap, igen. Tehát az, én azt gondolom, hogy szinte minden permetezésnél elengedhetetlen, vagy nem egy akkora költség, hogy az ember kihagyja. Én ott inkább egy alapdózissal megyek, illetve van ez a 150 gram per hektár hatóanyag, amit föl tud hasznosítani egyszerre a növény. Tehát én inkább, tehát amikor mondjuk a gyártó beír 3-4 literes dózist ugyanilyen 150-es borból, akkor én azt úgy jutatom ki, hogy 4-szerre, 4 permetezésnél megy ki ez a dózis. Nem volt soha probléma mondjuk olajtartalommal, vagy más depresszív hatást én nem vettem észre. Idén amúgy az volt a tapasztalat, hogy ebbe is lehetett egy kicsit visszávenni. Tehát mondjuk az előző évekhez képest, amikor az ember egyéb kis kén, vagy egy kis biostimulátor, azt gondolom, hogy idén nem volt olyan hatás, ami miatt depresszív hatás, ami miatt nagyon indokolt lett volna. Ez amúgy búzánál volt érdekes, mert ott ugye talán jobban megmutatkozik a beltartalomba, hogyha nincs meg a mikroelem. De én ott se tapasztaltam kiesést, tehát nagyon jó minőségeket aratgattunk, tehát ilyen 15 körüli fehérje, 36-os sikér, azt gondolom, hogy ezek olyan számok, amik jónak mondhatók. Nyilván tavaly évben ez magasabb volt, tehát akkor fölment 40-ig is, meg ilyen 20 körüli volt olyan tétel, hogy 20-as fehérje tartalom volt, de hát az egy kicsit más kategória, a termés átlagban viszont jócskán elmaradtunk. Egyébként én kipróbáltam helyetted az alacsonyabb nitrogén dózist, és tényleg jó ezeknek az újabb fajtáknak már a nitrogén hasznosulása. A mi gazdaságunkban összvisz hektáronként 133 kg nitrogén hatóanyag ment ki, így az őszi búza előveteménynél volt 4 tonna per hektár termés átlag, a másiknál egy kicsit csaltunk, mert ott borsó volt az elővetemény, és ott viszont 4,5 tonna, de ott is ugyanez a 133 kg nitrogén hatóanyaggal operáltunk. Ezt mondhatod volna hamarabb is. Miért? Igen, azt gondolom, hogy az idei év az nagyon sokat hozzátett maga az időjárás. Ugyanez volt a tapasztalat, hogy mondjuk a búzánál volt napraforgó elővetemény, meg repce elővetemény, és a napraforgó után egy valamennyivel több nitrogén ment ki 1-2 mázsával. Semmi különbség nem mutatkozott, tehát nem vettünk észre nitrogén reakciót pluszt. Jó, a következő témakör pedig a növekedés szabályozás. Tudom, Barnabás, nálatok mi a bevált technológia? Hát ez egy nagyon jó témakör. Időzítés, tehát ez a folyamatos növényfigyelés, és egy állomány monitoringozás. Az őszi, az
mindenre azt mondom, hogy csapadékfüggő, de tényleg csapadékfüggő, tehát hogyha megérkezik a csapadék, akkor biztos, hogy kell, az is lehet, hogy 2, mert enyhék a telek, de hogyha nem növi túl magát a repce, volt már, hogy elhagytuk az őszi regulátorozást, és tavasszal mentünk inkább 2-vel, mert akkor már olyan habitus volt, meg akkor érkeztek meg a csapadékok, akkor kezdett el úgy intenzíven növekedni. Én azt láttam, hogy ami ott maradt a talajon, tehát ami nem indult meg, az jobbat hozott, tehát több lett rajta a termés. Viszont az idei év megint rácáfoltott kiugró értéket gyárt mindenben az idei év, mert 4 centire megnyúlt tőlevérrózsát is láttam, 4-5 centire megnyúlt, ami a szinte szárba indult, és simán áttele, de hát nem volt tél. Hát nem volt úgy tél. Meg nyilván a vetésidő borzasztóan befolyásolja azt, hogyha esetleg valaki egy kicsit később vet, akkor lehet, hogy nem szükséges, de egy korai vetéssel egy nagyobb hőösszeggel szerintem az őszi az nagy eséllyel szükséges. Hát meg utána a tavaszi az egyértelmű. Főleg, amit mondtál, ezek a fagyok. Nálunk is vannak fagyok, hogy lekókad a főhajtás néha, aztán volt olyan év, amikor degenerálta a repcét, volt olyan év, amikor meg se látszott utána rajta, tehát ez nyilván a környezet. Fagyzugok, ugye növekedés szabályozásban, ott én szeretek egy kicsit, vagyis hát úgy mondom, hogy nálunk ősszel szokott, ha kell lenni, szokott ugye hát Karamba Turbo szokott kimenni. Használtunk sima tebukonozolt is, de azt inkább átraktuk a tavaszi időszakra. Ha kell, viszont hogyha ősszel nem kell, akkor ott tavasszal nyitunk egy Karamba Turbóval. Igen, itt említett a vetési időt. Én azt gondolom, hogy a 20-a vagy előtte vetett repcék, azok mindenképpen 2 regulátort kívánnak ősszel. Én általában ez a 25 és 5-e közé lövöm be, hogy hát a 2-t én sokallom, mármint, hogy fölösleges költségnek tartom. Ősszel, igen. Tehát, hogy inkább akkor a vetésidőt lőjük be úgy, hogy optimális legyen, mint sem, hogy túl korán vessünk, és nem bírjuk visszafogni a növényt, és csak folyamatosan toljuk bele a fölösleges költségeket. Tehát én azt gondolom, hogy egy 6 levélben jól időzített, megfelelő regulátor az megoldja az őszi problémát, még akkor is, hogyha enyhe az őszünk. Enyhe és csapadékos, inkább így mondanám. Viszont én elhagyni meg nem hagynám el. Lehet, hogy azért a mi környékünk, tehát ott északon tényleg az ország egyik legészaki pontján vagyunk, illetve ott a hegyekben azért előfordulnak fagyok, még akkor is, hogyha enyhe a tél, de azért főleg éjszakánként visszahűl a hőmérséklet. Amikor volt ez a megkésett vetés, illetve nem megkésett vetés, újravetés, akkor is egy sima, egyszerű metkonazollal, de kezeltük a táblát, és amúgy elég jól látszódott a hatás is. Kifagyással problémám még nekem, lekopogom, sosem volt. Tavasszal meg ott amint bejönnek ezek a 10 fokok, és megugrik a növény, vagy elindul, akkor én azt gondolom, hogy ott nagyon észnél kell lenni, hogy azonnal menni kell, és az a szerencse, én nem nagyon szoktam külön szedni a regulátort, meg mondjuk a rovarölőzést, tehát nagyjából az a 2 így együtt mozog, tehát amikor megindul a növény, nagyjából akkor válik aktívá a bogár is, tehát ezeket jól össze lehet időzíteni, és 2 legyet ütünk egy csapásra. És a virágzáskori gombölőzés az hogy néz ki felétek? A későbbi, tehát a virágzáskori gombavédelem az meg évtől függő, tehát mondjuk idén megint csak visszatérek a fagyokra, a fagyok okoztak olyan mechanikai sérülést, tehát megrepett a szár konkrétan virágzás előtt, tehát akkor mi
levédtük egy olcsóbb gombaölővel, és utána átlagévekben ez az 50%-os elvirágzás környékén szokott kimenni a Piktor. Idén, mivel a virágzás legelején kapott egy gombaölőt, idén ezt elvittük a virágzás végére, már kézbecők voltak. Azt mondom, hogy lehet, hogy ha most visszamehetnénk az időbe, akkor raknék ki 50%-os virágzásnál is egy gombaölőt. Nyilván 3 gombaölő virágzásba lehet, hogy már kicsit túlzásnak hangzik, de nálunk nagyon komoly problémákat okozott a szklerotínia, és bár nálam nem annyira, mert ugye azért meg volt a 2 védelem, de így is mutatkozott probléma, tehát ott még lehetett volna egy picit javítani a helyzeten. Átlag években meg azt gondolom, hogy egy jó időzített Piktor virágzás közepén az elég szokott lenni. Barnabás? Tehát hozzátartozik az igazsághoz, hogy nekünk a repcének a betegségei, ugye a fóma, nagyon néha egy kis alternária, de szklerotíniával még úgy tömegesen nem, szerencsére nem találkoztunk. Valószínűleg, hogy a klíma nem nagyon kedvez neki. Viszont ott virágzáskor mindenképpen kell szerintem neki ott az 50%-os virágzást, ahogy mondtad, tehát az 50 és a 100%-os virágzás között egy gombaölő, ugye kín van a bibe, nyílt felület, érzékeny a növény rá, tehát hogy érzékeny ilyenkor a növény, és könnyen felülfertőződik. 2020-ban volt marha érdekes, tehát fehérpenész volt rajta, de nem a szklerotínia, nagyon lisztharmathoz hasonlított, de nem volt szklerócium a növénybe, tehát nem találtunk, és úgy tehát a mélyen fekvésű táblák úgy egyöntetűen lefehéredtek, nem tudom, nálad 20-20-ban emlékszel ilyenre, azt úgy megjegyezte. 20-20-ban azon a 12 hektár repcénken nem jelentkezett ilyen tünet. Nem, akkor jó. kezdtük, vagyis akkor tértünk vissza a repce termesztéshez. És a növekedés szabályozót azt is varrölőszerrel együtt juttatjátok ki? Hát nálunk nem mindig indul meg a rajzás. Van, amikor szerencsénk van, és igen, van, amikor nem, de úgy mondom, hogy körülbelül 80%-ában ez totál igaz, hogy tavaly ugye nagy téma volt, hogy korán indultak az ormányosok is. Korán. Mert mi is olyan időpontban raktunk ki, amikor mindenki azt mondta, hogy teljesen fölösleges, meg hogy még hideg van, nem dolgozik a vegyszer, az ormányos sem megy, kiraktuk, és utána beigazolódott, hogy hát most nem az, hogy más kárára örvendjek, de nálunk nem volt jellemző ormányos kártétel. Volt, de közel nem annyi, mint a... Nem ért el a küszöböt. Igen, többi tábla, ami tehát hát feküdt gyakorlatilag, meg hamar felszáradt 2 tonna, 2,5 tonnák voltak azoknak a tábláknak a termés eredményei, mert igenis dolgozik. Hát most lehet, hogy más mond, 1-2 darab van a tábla, kimegyünk és kifújjuk. Hideg van, ott van, működik, mert láttam, hogy mi történik, hogyha jön egy fagy és elviszi, mert mindenki erre appellált, és jött is egy fagy. Még csodálkoztunk is, hogy akkor ez hogy történt. Mert a másodikat már mindenki egyszerre raktak ki, úgy hoppá, nyilván kollektívan. Ja, tehát kvázi Február elején már permeteztetek, és így nem van. bíztál a fagyba, hogy az elviszi a... Nem, de volt fagy. Tehát akkor még gondolkoztam, és mennyi hogy volt, fölösleges. milyen hőmérséklet volt a fagyjal? Fagy, hát -2-3. Értem. Jó, hát fagypont alatt volt Fagypont a hőmérséklet. alatt volt, igen. aha. Jó, mert nálunk olyan, és a tavaszi fagyok, amikor erről beszélek, és hogy ez egy nagyon fontos kérdés nálunk, az azt jelenti sokszor, hogy 20 fok van pluszba napközben, és -10 éjszaka. Hát tehát van egy 30 fokos hőingás, és hát konkrétan volt, hogy úgy nézett ki a repce, mint hogyha hormonnal kezelték volna. Tehát brutális pusztítást végzett. Ezért jó, hogy úgymond az ország északi és déli félteke, mert ugye amikor kimondom, hogy fagy, tehát -2-3, néha 5, de akkor már cidri van. Aha. Ott meg ugye nyilván a 10. -2-ben le se fagyálózzuk a permetezőt.
igen. Hát de már ugye a tavaszi fagyokra gondolva. Hát igen, meg én legalábbis mióta nézem az ormányost, 2 gradációja van, tehát 2-szer épül fel a populáció. Nekem az idősebb növényvédős kollégák azt mondták, hogy régen 1 volt. Tehát, hogy egyszer fogtad meg, és akkor az úgy megvolt. Ez nálunk is jellemző amúgy, hogy elhúzódóan. Tehát van február elején egy marha jó idő, aztán jön egy fagy, ami nyilván hol mennyi, és akkor utána megint jön egy jó idő. És ott mind a 2-szer fel tud épülni a gradáció. És azt jól kell elkapni. És valószínűleg, hogy ugye régebben a tág növényvédőszer paletta is, meg a kevesebb gradáció is, tehát egyszerűsítette a dolgokat. Most már azért jobban résen kell lenni, meg hát nyilván jobban fejvakarós azt nem tudom, hogy látod, de hogy régen azért azokkal a növényvédőszerekkel kényelmesebb volt azért rovarozni. Sokkal. Sokkal. És mennyire működnek a rovarölők? Mert azért hűvösbe kevésbé. Hát ugye, hogy mondják, 10 fokot szoktak mondani, vagy 15 fokot, hogy az alatt semmi. Ott februárban, csak már mondtad ezt a február elejei permetezést, igen, nem tudom, hogy nálatok azon az hőfokban mit jelent. Tehát azon a héten ugyanúgy megvolt tehát este nyilván fagy nem volt, 20 fokok voltak, tehát hogy ez a pulcsis idő, egy pár nap, de 5 nap. És akkor utána kabát, kesztyű, már értem. Nyilván úgy Jó, mondjuk nálunk 20 fokon nincsen februárban, tehát max. Február végén esetleg, de 2 éve a február átlag hőmérséklete magasabb, mint a márciusi. Ez marha érdekes. Elkezdtük a napraforgót vetni, igaz, kicsit korán, és hó szálingózott. Jó, jött egy hatalmas szélvihar, hozott egy kis havat, tehát csak mutatóba hozta, csak olyan érdekes látkép volt, hogy egyszer csak így tehát vetett a vetőgép, és közben esett a hó. Igen. És akkor gondolhatná az ember, hogy hát ezek kiindultak februárba vetni, amikor nem igazán erről volt szó. De visszatérve a rovar kérdésre, én ott februárban látom azt, hogy ott kell inkább jobban megfogni, nyilván az ormányos az azért veszélyes tud lenni, tehát hogyha az berobban, ott vége van a táblának. Az utána következő periódusban, amik vannak kártevők, ami szerintem nagyon érdekes lesz az a becőszúnyog, mert becőormányost én nem nagyon van, de nem sokat láttam. Becőszúnyog kártételt viszont idén sok volt, legalábbis nálunk sok volt. Én azt hittem, hogy ez jobban el is fogja vinni a termést, tehát biztos, hogy vitt el belőle, de hát az ellen meg mikor, hogy? Ugyanezt láttam én is mezőjesen egyébként, hogy ormányost azt kerestem rengeteget, de nem találtam akkor, viszont szúnyogot azt igen. És egyre több van. Tehát, hogy egyre több a szúnyog, viszont a fénybogár az a évjárata, olyan, mint a bor. Igen. Meg az sem mindegy, hogy mikor jön, mert és fénybogárról én úgy vagyok, hogyha már virágzásban jelenik, meg hát akkor tulajdonképpen beporzó szerepet végez. Ez totál mindegy. Viszont volt nálam olyan invázió virágzás előtt bimbósodásnál, hogy 2-szer kezeltük, és akkor még voltak szerek, ami felszívódó volt, több napig hatást adott. Megmondom őszintén, ez is egy érdekes kérdés, mert én mikor ezek úgy kvázi elterjedtek, akkor vittem haza kis üvegcsébe, letéptem a bimbót, benne a bogarak is, és 1 hét után megvizsgáltam, kiszedtem a repcét is, meg a bogarakat is. Először úgy nézett ki, mintha meg lennének dögölve. És egy ilyen fél perc után elkezdtek mozogni a kezem hőjétől, és utána már repkedtek. És ugye kvázi úgy volt ez előadva, hogy hát ugye 3 nap hatás, mert gyomorméreg, még megeszik, táplálkozik a növényből, és akkor majd utána 3 nap múltán hullik el a bogár, de hogy már azonnal leáll a táplálkozása, az emésztése, és hát ennek ellenére még élt a bogár 1 hét után is. És ez egy érdekes dolog volt nekem, hogy kvázi akkor erre alapoztuk a technológiát, erre a szerre, holott a hatásba, bár volt ellenpélda is, mert amikor meg kimenti a határba, akkor meg a földön találtál döglött egyedeket. Úgyhogy hát sok minden valóban nem maradt, ami mondjuk működik is,
most nevezzük nevén az acetamipridet, ez tök jól hangzik, hogy felszívódó, meg az utolsó vélt neonikotinoid. Harmadik kategóriás vegyszert, fénybogárral találkozok Szilva virágon is, tehát valószínűleg, hogy a fénybogár az, ha bekerül a házi kertekbe is, mert eléggé polifág, találkozik acetamipriddel, nem csak kint a szántóföldön, elég könnyen hozzá lehet jutni. Na most az, hogy meddig fog működni, nem működni, szerintem az már egy kicsit kevés. Most a kertészetből áthozott új, és hát nem új, hanem a repcében új hatóanyag, amit a flupiradifuron, az a flupiradifuron, azt mi próbáltuk, az szerintem ilyen szívó kártevők ellen még működik. Na most utána meg nézed, fújod, és akkor tényleg van az a 3-4 nap szerintem, amíg működnek a piretroidok, meg amíg van rezisztencia, vagyis amíg nincs rezisztencia. Mert a fénybogárnak a piretroid rezisztencia szerintem ez csúcs. Hát nálunk már nem lehet ellene védekezni piretroiddal. Hát ez semmi. Az ormányosok kulcskérdés szerintem. De az ormányos ellen könnyen tudsz védekezni. Nekem tehát sokkal inkább ebbe látom a problémát, tehát a fénybogárnál. Igen, hogyha bejön egy... Tehát a meglévő szerek azok hatásosak a ormányosokra. Annyi, hogy hát ugye, hogy mivel nincs tartalomhatásod, ez az egy hátránya van, hogy nincs tartalomhatásod, és esetleg többször kell menned, vagy nagyon jó kell időzítened. Igen, mert be kell vállalni azt, hogy benéztem, és megint ki kell menjek. Mert igen, inkább. Meg az, hogy... Hát igen. Jó, igen, de azért ez se úgy néz ki, hogy meglátod és egyből kárt csinál, hanem ugye azért van egy érési táplálkozás, petétrak, stb. És akkor, tehát van majdnem egy heted az első megjelenéstől számolva, tehát azért nem Inkább csak az, hogy, és ezért visszatérve a gépesítésre, hogy nagyon fontos, hogyha az időjárást is figyelembe, tehát mondjuk észreveszed, és akkor mondjuk azonnal ne fújd, mert kell 1-2-3 nap még felszaporodik, meg betelepül, meg mit tudom én, és akkor mondjuk pont akkor mutat esőt, akkor kvázi van előtte egy napot, hogy a teljes felületet lekezel, tehát én azt gondolom, hogy ez egy fontos kérdés még, hogy vagy annyi repcét vessél, ami a gépparkodnak is arányosan megfelel, vagy a szerencsére bízod magad. Vagy a szerencsére bízod. Igen. De azért az igaz, tehát ahogy el is mondtad, tehát foglalkozni kell a repcével. Abszolút. Az megdőlt már szerintem az a hipotézis, hogy hát egy 2 fújás, meg egy jó csávázószer, és akkor a repcém az hát az sehogy se. Igen. Jó, lehet, hogy idén. Az első évben én ezért mentem be, és azért erőltettem, hogy legyen repcénk, mert hogy akkor végeztem a növényorvosin, és akkor ott aztán lehet egy gyakorolni növényvédelmi tudást. Hát ott nézhetted. 9 hónapig lehet pislogni a táblán. 9. És aztán megtetszett. Hát már hol megy. Ja, már igen. 9-10. 9-10 hónapig. És az elejétől. Az elejétől fogva lehet nézni. Igen. Hát már a kelés is már egy kardinális kérdés. De meg lehet csinálni, csak foglalkozni kell. Tehát inkább, mint egy de ha ez megy, akkor minden megy. Tehát... Szerintem ennél a növénynél a legédesebb, amikor az aratásnál jönnek az eredmények. Igen, de akárhogy is. Mondjuk ez 2 élő is tud lenni. Igen. Hogy mi? Ilyenkor jössz rá, hogy mit hibáztál. De még mindig én mondjuk azért szeretem, hogy kicsit úgy vagyok vele, hogy ez legalább rajtam múlik, nem pedig az időjárás, illetve hát részben, de mondjuk egy kukoricához képest, ami tényleg nagyon nem tudsz mit hozzárakni. Időjárás, ha jókor esik, akkor jó a kukorica, ha nem, akkor nem. Jó, azért repcénél azért sokkal több múlik az emberen, és azt gondolom, hogy aki elhivatott, az annak egy jó választás lehet. Például van egy törekvés, vagy nem törekvés, technológia, ugye keverten vetik a korai, meg a kései repcéket. Elméletileg, tehát én ezt a gyakorlatban nem láttam, meg eredményt sem nagyon, de most itt Magyarországon is láttam. Igen, Magyarországon is láttam már forgalmazni céget, hogy mint egy növényvédelmi kezelésként fogja föl, hogy a koraira mennek a kártevők, és így a késői megvan véve. Tehát, hogy ilyen 95% 95 késői, 5% korai,
a keverékben az arány, vagy 10-90, pontosan nem tudom, és akkor a korai repcére fog rámenni az összes kártevő vélhetően, és akkor úgy megvéded a késeit, tehát, hogy egyszerűbb kezelned. Na most itt van a másik oldala, hogy azért hamarabb beleugrasz egy méhkímélő technológiás szakaszba, majd már ugye a korai repcéd miatt már méhkímélővel kell menned, de lehet, hogy tényleg az 5%-ot beáldozod, csak hát ez nyilván ez is évek, hogy valóban működik-e, lehet, hogy éppen a korai fogja megúszni, és minden a későire fog menni, de minden esetre azért jó, hogy gondolkoznak, tehát hogy lehet, hogy lesz ilyen alternatíva is, hogy esetleg egy keverékkel pont ki lehet bekkelni mondjuk egy rajzást, és akkor a másodikra már ki kell menni, de az elsőt még elviszi az első. Erről meséltél már egy sztorit nekem, amikor összekevertétek a repcemokat, és akkor egy pajzsot generáltatok. Hát igen, ugye szoktunk csinálni ilyen fajta sort, és akkor a maradék magot összekevertük, ez volt benne vagy 40. és úgy, hát jó hosszan virágzott, úgy megvolt a virágzásnak a hossza, amúgy nagyon jól sikerült, de tényleg nagyon jól sikerült, és ezt már többször megcsináltuk, és nem nyomta el egymást nem konkuráltak egymással akkor a különböző érések? Biztos, hogy van olyan is. Gyenge kiesett. Hát a gyenge kiesett, az tuti. Maradt 30 másik. De volt olyan komponens, aminek minden tökéletes volt. 40-ből biztos volt. Jó, hát most nyilván 40 hibridet összekeverni, az azért speciális. Ti próbáltátok már így összekeverni? Én még nem. Nem. Van olyan ismerősöm, aki próbálta pont ez, hogy megmaradt, és akkor ne kelljen már gépen, vagy magonként kalibrálni, összekevert, és akkor egybe elvetette. Ő is pozitívan nyilatkozott felőle, tehát nem egy rossz gondolat. Nem tudom, hogy konkrétan mi az előny, vagy hátrány. Nyilván itt mondjuk a kezelésekbe, főleg, mert még az elején talán nem annyira, de mondjuk már egy virágzásba, hogyha ott elcsúszik, akkor már amit mondtál, hogy az egyik miatt még már nem kéne a méhkímélő, másik miatt meg kéne, vagy mondjuk egy regulátorozásnál azért mondjuk az is egy olyan kérdés, hogy az egyiket már lehetne fújni, a másikat meg még nem. És a regulátornál még annyi, hogy bár ugye volt már nekem olyan, hogy 2 ütemben kelt ki a repsze egy ilyen aszályosabb tavaszon, vagy őszön. Ugye azért ott, ami ilyen 4 levélbe kapta meg a karambát, azért meglátszott rajta elég keményen. Be volt zsugorodva a levél. Aztán kieverte, de nem a legegészségesebb, én úgy gondolom. Utolsó költségelemnek talán még a deszikálás maradt, ami egy komoly kérdés a repce termesztésben. Ti alkalmazzátok a technológiát? Én már nem. Közel 5 éve. Nálunk ez pont 5 éve vegyes, tehát 2020-ban nem deszikáltunk, akkor a betakarítás nehéz volt, tehát alul zöld volt még a becő, megnehezített a betakarítás, be lehetett takarítani, kicsit koszosabban, valószínűleg, hogy valamennyit vitt ki a gép a zöld tömeg miatt, utána 21-22-ben deszikáltunk, majd most idén nem kellett. Marhára változó, hogy szárad be, tehát annyira megváltja, de szerintem így, hogy júliusban beáll ez a 2 hét hőség, szerintem nem fog kelleni deszikálni. Szerintem. Nálam az a technológia, hogy korai búzát vetek. Alapvetően nálunk az jött be, hogy alapvetően erre alapozom, hogy tehát júniusban mindig bejön egy hőhullám, illetve az UV-sugárzás az egy nagyon negatív tényező. Nagyon sokszor kényszerérettek a növények, idén is amúgy repce az a felső 30-40 centi már tökéletesen be volt érve, az alja meg csontzöld volt, és mondjuk elkezdtünk vágni úgy, hogy 7-es vízzel, de alul még volt zöld becő.
és az meg ment ki a kombájnon át, mert azt nem bírta belecsépelni. És akkor meg is állítottam a gépet. Visszatérve a technológiára, tehát én korai érésű búzát vetek, ami egyrészt jobban is terem, másrészt a repce előtt levágjuk a búzát. És én azt gondolom, hogy nekem egyelőre még nem ütöttem meg, tehát nem volt negatív tapasztalat, de úgy vagyok vele, hogy tehát a búzának, hogyha megázik mondjuk 3-4 mm-től is már egy ilyen 4-5% el tud menni a fajsúlyból. Idén is kaptunk 3 mm-t, egy kamionnál 1 tonna mínusz volt. Tehát egy telirakott nyerges kamionnál. Ez amúgy körülbelül 4%, tehát ahogy kiszámoltam. Na most a repcénél ugye mindenki a viharkártól fél, azt meg szerintem tök jól biztosítják a biztosítók. Legalábbis nekem olyan tapasztalatom van, egyik évben 25%-os kárt mértek föl, és azt kifizették, és ott voltam, hogy azt úgy voltam vele, hogy nem mondom, hogy örültem neki, de ugye a matek az nem sokban tért el attól, mint hogyha levágtuk volna kármentesen. És a búzánál nem fogod tudni ezt sehogy visszaszerezni, éppen ezért én mindig a búzát először levágom, az akkor biztos, hogy jó minőségbe fog bekerülni, és akkor a repcének pont az a problémája, hogy akkor még a teteje már le van sülve, de még az alja zöld. Mire végzel a búzával, július közepe felé, addigra tuti, hogy beérik a repce is deszikálás nélkül. És azért, ha megnézzük, mondjuk most visszámentek a glifozát árak is, de azért ott voltunk, hogy egy ilyen minimum 20 000 forintos, de lehet, hogy még a 20-szal keveset is mondtam, és akkor még hozzá kéne tennünk egy pár százalékos taposási kárt, hiába hidas fújja akkor is, akkor ott vagyunk, hogy azért idén az a 20 000 forint az jelentős volt. Úgyhogy én azt gondolom, nyilván a másik oldalt az a negatív tapasztalat, amit említettél, hogy a kombány valamivel többet hord ki a szalmaládán. Érdekes, hogy a szalmaládán tapasztaltunk idén szórást, tehát a zöld szárakra rátapadnak a szemek, és azzal együtt viszi ki. Kigurul. Ugye berakja, kigurul. Nálunk az szokott előfordulni a ládás kombánynak, hogy sok zöldön végig folyik a fenébe. Tehát nem tud leesni, amúgy végig folyik, nagyon megfogja a munkatempót. Tehát amikor... Abszolút biztos, hogy tehát 1 kilométer, de lehet, hogy 1,5 is benne van. Tehát abszolút, de mondjuk így, hogyha hagysz neki időt, és akkor kvázi az se egy elpazarolt idő, hanem kvázi közbe menni. Kvázi a búzád már biztonságban van, és én azt gondolom, hogy így akkor előnyünkre válhat. Így is, úgy is, hogy kvázi az a növényed, ami után nem tudsz biztosítást vagy kárt benyújtani. Benyújtani, csak nem fogsz érte kapni semmit. Igen, tehát, de sokan szerintem nem is tudják, tehát, hogy mennyit tud elvinni egy eső a búzából. Lehet, hogy így nem számszerűsítik, de igen, ott az a visszaszerezhetetlen kategóriája. Tehát nem tudod megfogni. A repcénél igen, a biztosítások van, amikor fizet, nekünk volt jó és rossz tapasztalat is. Én szerintem azt akkor, amikor deszikálásra kerülne az idő, megjósolni, hogy na most akkor kell deszikálni, vagy nem kell deszikálni. Én idén azt hittem, hogy deszikálás nélkül borzasztó rossz lesz az aratás. Nem volt rossz. Tehát simán levágtuk. Annyi az a teljesítményben volt egy kicsi csökkenés a zöldebb részeknél, de a korai repcék azok csutka szárazok voltak. Tehát ezek a 7-es vizekkel jöttek be. Pedig amikor ott az időpontja lett volna, hogy na most akkor menjünk, és akkor deszikáljunk, akkor tényleg azt hittem, hogy na, ez biztos, hogy kelleni fog. Utána nem történt meg a deszikálás, és nagyon pozitívan csalódtam. De ott kellett az kellett, nyilván a repcének kellett, a kukoricának annyira nem lehet máshogy nyilatkozni arról a 2 hétről, vagy 3 hétről, hogy elég meleg volt.
mondhatni szárazon. De hát ez majd a jövőben kiderül, főleg, hogyha mondjuk elkezdik betiltani a deszikálásra szánt szert, mondjuk nem tudom, hogy a glifozát az éppen most hogy áll a Hát próbálkoznak, én úgy tudom. A megszüntetésével, vagy a megtartással? A repcében még csak, de napraforgóban mi környékünkön ott nem lehet elengedni, vagy decemberben aratnánk, vagy októberben, de akkor utána búzát már nem tudsz vetni. Az egyetlen. Tehát én azt gondolom, hogy vannak kultúrák, ahol nagyobb problémát okozna. A beszélgetés elején már elmondtátok a mérlegnek az egyik oldalát, hogy milyen repcetermésetek volt idén, illetve az elmúlt években, és most beszélgettünk a technológia elemekről, és most beszéljünk egy kicsit arról, hogy ezek a költségelemek a mérleg túloldalán hogy néznek ki, és milyen profitot tudtok ezen realizálni. Attól függ, mennyire adjuk el. Hát jó, sok igen. Múlik azon is, de mondjuk ha más növényekhez nézzük, akkor én azt mondom, hogy az elmúlt 10 évben egyértelműen minden évben nálam a repce volt a nyerességben a legmagasabb. Úgyhogy kvázi ez nyilván köszönhető a termésstabilitásnak, azért ha megnézzük az elmúlt 10 évet, akkor a utóbbi 2 évet, ha nem veszük bele, akkor az ára is egy kiszámítható valami volt, úgyhogy ebből kiindulva, tehát hogy alapvetően itt most azt kell nézni szerintem, hogy más növényekhez képest hogy jön ki a matek. Én nekem mindig az volt a tapasztalat, hogy ez volt a legszebb számokat hozó növény. Nálunk is ott van a top 3-ban, ugye mi hibrid kukoricát is termelünk, és az nyilván igen, tehát mondjuk nekem azért kicsit tehát leszűkül a kör búzarepsze napraforgóra, esetleg mondom néha-néha bekerül a kukorica, tehát mondjuk tehát, ha van egy ilyen 13 tonnás kukoricád, meg egy elfogadható normális árad, akkor azért valahol nagyjából ott jön ki a matek, de én ezzel nem tudok úgy évről évre átlagosan. Illetve, ha sok év átlagát nézzük, akkor bele kell venni a negatív éveket is. És hogyha így vesszük, akkor az elmúlt 10 évben volt egy olyan aszályos év, tehát itt a tavalyi évre gondolok, amikor akkor is tudtuk a 3 tonnát. Tehát, ha a kukoricát ott nullásra vesszük, és ha 10 év matekját nézzük, nem csak egy évét, akkor még egyértelműbb ez a különbség. Hát igen, azért a repcének a jövedelmezősége az biztos, hogy mindenkinél ott volt a felső top 3-ban. Szerintem észszerűen át kell gondolni, tehát most már nem szabad indokolatlanul kezelni, mert nem fér bele. Tehát ki kell centizni, de még... Integrált növényvédelem fontossága. Igen, de még ha a felvásárlási ár, hát így nagyon picit szerintem mozdulnia kell fölfele, hát most olyan 160 000 környékén van, körülbelül. Körül mozog. Körülbelül, tehát hogyha az mondjuk lehet, hogy tehát merjek nagyot álmodni, tehát hogyha egy 200 000 forintra beáll, akkor szerintem rendben van. Én is úgy gondolom, hogy 200 a napraforgó repce, tehát az olajosok, a gabona meg mondjuk ilyen, meg a kukorica ilyen 100 környékére, ha visszajönne, akkor az a matek már elbírja ezeket a költségeket. Igen. A növény, tehát a tápanyag, amit mondtad, az biztos, hogy nagy költségtételt tesz ki a repcénél. A növényvédelem is szerintem most már többet, mint eddig, tehát szerintem most már ugye átlagosan számolva a 15-20%-a is biztos, hogy elmegy növényvédelemre, hogyha... Attól függ, hogy a permetezéseket hova könyveled. Mármint a gépi munkának magát a kiutatást, az gépi munkának. Hát ez igen. Tehát a permetezésben benne van a permetezőgépnek a esetleg költsége, amortizáció, ami az azért megy, hogy növényvédőszert juttasson ki. Talajt szerintem azt nem lehet elspórolni. A talajnál kell esetleg, hogyha lazít az ember, egy kicsit olyan könyvelői szemszöggel nézni, mert igen, akkor azt vigye át egy kicsit a búzára. Igen. Tehát jó. De ott is tudsz spórolni, tehát a talajnál is, hogyha olyan kombinált eszközöket használsz, amivel egy menetben csökkented a menetszámot, igen. Plusz, ami még ugye nagyon
nagy tétel szokott lenni, ez a földbérleti díj, azért nagyon-nagyon elszálltak a földbérleti díjak. Búzával nem biztos, hogy ki lehet termelni ezeket a földbérleti díjakat. Már így a költségekre visszatérve, ami még sokat jelenthet, hogyha van olyan kijuttató eszközöd, amit nem kell bérelni. Mert azért most már a bérmunkaszolgáltatások is azért kicsit, hát nem is kicsit, de eléggé megnövekedtek ugye a béremelkedések, a gázolaj, alkatrészárak. Na most, hogyha valaki... Önmagában a gépárak is. Tehát. Igen. Na most, hogyha valaki mondjuk belevág a repcézésbe, akkor azt mindenképpen ki kell számolnia, hogy meddig tudom kezelni önállóan, és akkor utána milyen költséggel. Megoldható, mert belefér szerintem. Megoldható, de permetező nélkül nagyon fogjunk bele szerintem. Hát igen. Nem csak azért, mert nem tudod kifizetni, hanem maga az időzítések miatt, hogy nem pont akkor ér oda, vagy nem ér oda. Mondjuk ezt kiegészíteném azzal, mondjuk a hidas permetező azért sok helyen nem lesz, nálam sincsen. Tehát ha olyan az év, és nem olyan magasak az állományok, akkor még virágzásba is meg szoktuk oldani a földi géppel. Kvázi ez az egy olyan bérmunka kiszolgáltatottság, ami elő szokott jönni. Még a végére egy gondolat szerintem, ami még valamilyen szinten a repce mellett tud szólni, az a diversifikációnak a fontossága, mert szerintem azt kimondhatjuk, hogy elég érdekes időket élünk így, akár terménypiac szempontjából, műtrágya szempontjából, úgy az egész világnak a szempontjából. Rengeteg a változás, és én szerintem az a legjobb hozzáállás, hogyha minél többféle növénykultúra van a vetésforgóban, hiszen egyszerűen nem lehet arra fogadni, hogy következő évben éppen melyik növénynek fog megugrani, vagy pedig extrém módon lecsökkenni a terményára, mit fognak behozni Ukrajnába, vagy mit fognak engedni, vagy mit nem fognak engedni, akár politikai szinten. Én ezért növelem például mi gazdaságban a repcének a vetésterületét, ugye kezdtük 12 hektárral, most következő évben 60 hektár lesz, és szépen mellette a többi növény is, nem kimagasló területekkel. Nem tudom, hogy ti erről a kérdésről mit gondoltok. Abszolút így látom, mint ahogy te is. Azt mondtad, hogy ugye nálatok nincs akkora lehetőség. Hát elég szűk a lehetőség. Lehetőség van, csak milyen kockázattal. Tehát lehet vetni kukoricát, lehet egyezkedni a vadászokkal is. Tehát igazából én azt gondolom, hogy ha kiesne a vetésforgóból nálunk, a mi környékünkön, akkor az nagyon nagy problémát jelentene. És azért az országnak a zöme azért inkább olyan, mint ahol én is gazdálkodom, hogy 3-4 növény között tudsz játszani, mert más nem jöhet szóba. Próbálkoztunk alternatív növényekkel, tehát, de igazából itt a piacnak a hiánya, vagy mondjuk, hogy a hektikussága is, tehát mondjuk egyik próbálkoztunk mákkal. Akkor mindenki azt rakja, és akkor jövőre nem lesz próbálkoztunk mákkal, ami egyik évben olyan nyereséget hozott, hogy brutális. Nekünk nem kelt ki. Van, akinek nem kelt ki, igen, megvan ez a kockázat is, de ott kvázi az mondjuk buktad a vetőmagod, de utána vetsz egy napraforgót, tehát még mindig kisebb a kockázatod. De viszont ennek is most például pont az idei évben nagyon sok helyről jött az információ, hogy fognak próbálkozni mákkal. És hát ez valahol a repcek árára is. Nem biztos, hogy egy jó ötlet ez, mert elég szűk a máknak a piaca. Én amit utána jártam, mert bennem is megfordult a gondolat, az alapján én úgy határoztam, hogy nem vágok bele, de kell legalább 3 növény egy gazdaságba, én szerintem kötelező. A 4 az már úgymond kitűnő, vagy nagyon jó, de
de nem biztos, hogy mindent meg fogod tudni oldani. Majd függ ez a gazdasági mérettől is, stb. De igen. Jó, nyilván a gazdasági... Öntözetlen igen, de mondjuk, ha már tényleg az alpes diverzifikációt, ha nézzük, akkor már egy 100 hektárnál már ugye 4 növény kell. Tehát, de a legkisebb növény. A legkisebb, persze, igen, tehát itt lehet, jó, csak annak mi értelme van. Tehát én azt gondolom, hogy, hát annak sem. Hogy kicsit ez mondjuk szomorú, hogy nem a produktumot támogatják, és felé megy a világ, hanem a látszatot, a kirakatot. Tehát ez a feleljé meg valaminek, aminek kvázi mögöttes, tehát értéke nincsen. Én azt gondolom, hogy ez egy rossz irány. Tehát értéket kell teremteni. Legalábbis én úgy gondolom, hogy az jó, hogyha értéket teremt az ember, nem pedig egy ilyen kirakat gazdaságot csinál. Ebből kifolyólag. Tehát alapvetően ez az egész támogatási rendszer is én úgy gondolom, hogy vagy úgy működne jól, hogy ahogy a lengyeleknél van, hogy termés után adják a pénzt, tehát nem hektár alapon jár, hanem adott hektár, mennyit termeltél meg, ott tényleg produktum. Tehát az, aki 4-5 tonnás repszét tud, akkor az járjon jól, ne az, aki meg nem tett bele semmit, és kvázi lehozta az évet úgy, hogy csak vetett valamit, hogy látszatból. Ez valamilyen szinten ugye a szaktudást is elősegíteni. Igen, a abszolút. Fejlődését. Hát magának az egész ágazatnak. Én úgy gondolom, hogy jót tenne, hát vagy még jobb az lenne, hogyha nem kell támogatás, alapvetően én legalábbis úgy vagyok vele, hogy fizessék meg rendesen a munkánkat, és azzal mindenki jól fog járni. Hát igen. Tehát igen. Alapvetően az ingyen pénz a rendszerbe, az sose tesz jót egy gazdaságnak, az csak inflációt fog növelni, az mindennek rosszat tesz, én úgy gondolom. Igen, muszáj diversifikálnod a portfóliódat. Az tuti. Portfólió. Hát gyakorlatilag befektetés. Egy kis bitcoin. Igen. Igen, mert kelleni fog ugye egy gazdaságnak a több lábon való bevételszerzés. BSF részvények. Igen. Na most, hogyha egy vetésforgalra tekintesz, csak vagy portfólió van előtt, hogy mikbe fekteted, milyen persze. arányokba. A repsze még pár évig biztos jó befektetés lesz, aztán majd nyilván kiderül, hogy merre mozdul. Egyrészt a növényvédelem és az ahhoz felhasználható vegyszerek, az árszabás, mondván, amit említettél még előzőekben, a bioetanol szabályozás kérdése, hogy az is borzasztóan nagy kihatással lesz erre az egész témára, valamint az éghajlat. Igen. Az nagyban befolyásolja, én azt gondolom, majd a repsze piacát. Jó, akkor én nagyon szépen köszönöm nektek, hogy elfogadtátok a meghívásomat. Mi köszönjük. Martin, te a munkát hagytad hátra, hogy eljöjjél erre a felvételre, hogyha jól tudom. Pont a repcének készítetek elő a talajt. Barnabás, te meg a hibrid kukorica betakarításról jöttél el a felvételre, úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm nektek, hogy így rendelkezésemre álltatok. Nem tudom, hogy szeretnétek-e még bármit mondani. Köszönjük a meghívást. Örülök, hogy megismertelek elsősorban. Én is. Jó volt így az észak-déli nézeteknek, hát úgy szokásoknak, hogy mi van fönt, mi van lent, mert tök nagy különbségek vannak. Igen, egy országon belül is. Igen. Kis országon már a fagypont szó mögöttes tartalma is. Ugye? Az utolsó pillanatban még akartam egy harmadik országrészből is hívni vendéget, de aztán végül úgy voltam, hogy nem bonyolítom, de tényleg ez így jó volt. Köszönöm szépen nektek. A hallgatóknak pedig köszönöm, hogy meghallgatták az adást. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!